Stávunk 2022 másodikó 24 napján körülbelül 1 óra 40 perckor érkezett ki ide a Népliget útra, ahol Balogh Patrik interjút adott volna az RTL Stávunk részére. Fogadtatás körében 2022 első hó 24 napján itt a Népligeti iskolában, a Rózsahegyi Kálmán Kistérségi Általános Iskola és Diák Otthon részéről abban a fogadtatásban várt minket Szedlák Réka Stávunk részéren, hogy oltási igazolvánnyal lehet csak az iskola területére belépni, holott ez nem igaz. Előadta azt a Szedlák Réka, hogy az iskola területén oltási igazolvánnyal lehet rendelkezni, anélkül az iskola területére belépni nem lehet. Többszöri alkalommal felszólította a stávunkat, hogy az iskola területét hagyja el, mert csak oltási igazolvánnyal lehet rendelkezni. Balogh Patrik külön interjúban stávunk részére interjút adott az iskola körülményeiről, az iskola részéről, a nevelési foglalkoztatási körülményekről, hogy egy oktatási intézményben a tanárok milyen agresszív módon bánnak a diákokkal. Nevelési intézményükben bántalmazzák azokat, hogyha nincsen valami nekik, például felszerelésük, egyes kapnak, pofonokat kapnak, meg ilyesmi. Betekintésemben itt az RTL Klub részéről, az iskola területéről Smola Csaba előadni kívánta Szedlák Réka után, hogy stávunk tagja minden néven forgatott, és hagyjuk el a területet, mert ő szorványosan stávunkat ismeri. Szólított minket Imre néven, Artur néven, Samuel néven, de ő nem tudta, hogy az RTL Klub stáb vezetésétől vagyunk, és nyilvánvaló, hogy az iskola területéről videót fogunk készíteni, mert ezek a körülmények egy diák számára nem megfelelők. Az oktatási intézmény nem megfelelő módon bán a diákokkal. Smola Csaba az előadni kívánta az iskola területén, hogy minket mindenhogy hívnak minden. Mi tájékoztattuk, hogy az iskola területéről videófelvételt és körülményeiről fogunk készíteni, amik alapján lássák ők is, hogy milyen körülmények között nevelik a diákokat. Nincs szakképzésítésük ezekre, mert egy diákot akármilyen módon, hogyha nincs felszerelése, vagy akármilyen körülmények között él, hogyha szegény körülmények között is él, bántalmazni nem lehet. Egy oktatási intézmény vezetőnek nem úgy kell nevelni a diákot, hogy a diákot bántalmazzák. Arcátlan módon tegnapi nap folyamán ezt a kis szakszerűtlen kaput ránk csukták, miszerint az iskola területére nem léphetünk be. Ez az iskola területe egy speciális tagozatra kiképesített iskolai tanfolyam, ahol egy első osztálytól 8. osztályig lehet szakképesíteni. Ilyen igénytelen körülmények között nevelt diákok, bántalmazott diákok. Interjúmban előadta Balogh Patrik,
hogy a tanárok folyamatosan szidalmazzák a gyerekeket, és bántalmazzák, hogyha azoknak nincs felszerelésük, meg ilyesmi az iskolában. Kérdem én tőletek, hogy ez milyen nevelési, oktatási intézmény, ami a mai világban a törvények szerint nem felel meg semmilyen körülménynek. Tekintettünk az IM rendelete BTK és a polgári törvénykönyv alapján, ami alapján az iskola területén, hogy a szülő, családtag vagy akár barátnőbe oltási igazolvánnyal nem kell rendelkezni. Ezt egyetlen törvény sem írja elő. Smola Csaba azért nem engedte be stávunkat, mert nem voltunk neki szimpatikusak. Ő szorványosan előadta, hogy ő stávunkat ismeri, holott ez nem volt igaz. Szombati napon azért érkeztünk ki ide az iskola területére, hogy személyi jogokat ne sértsünk. Ezért is adom elő nektek, hogy ilyen körülmények között oktatási intézményben, ilyen körülmények között nem lehet diákokat nevelni. Itt az iskola területén bármilyen tanár bántalmazhassa a diákokat, azok sajnos nyilvánosságra nem kerülnek, mivel a diákok sajnos félnek, hogy vagy kirúgják az iskola intézményéből, vagy át kell menniük másik intézménybe, amikre sajnos a szüleiknek nincs pénz. Ennyit az oktatási intézményről. Köszönjük szépen Smola Csaba a beengedést az iskola területére. Szedlák Réka, neked is köszönjük. Interjúban szerepelsz most már. Köszönjük neked, angol tanár, talán aki igazgató lettél. Facebook oldalunkon is fölkerestük mindkettőt, választ nem kaptunk. Szedlák Réka az letiltott minket. Itt is látszik, hogy milyen arcátlan mód és milyen szavakat használnak itt egy intézmény területén. Ott is látszik, hogy arcátlan módon választ sem kaptunk a Szedlák Rékától. Az intézményben se Facebook oldalunkon. Ennyit erről az oktatási intézményről, ami egy szégyentelen, arcátlan módon neveli a diákokat és bántalmazza. Ez Balogh Patrik interjúja volt. Köszönjük szépen, hogy meglátogattad, hogy milyen arcátlan körülmények között nevelik a diákokat. Hogyha tetszik a videó, kérlek iratkozzál föl és nyomjál egy lájkot. Köszönjük! Az RTL Klub stábvezetőség készítette ezt a videót.